Feleségem mondja, hogy akkor is üldöz, mikor nem lak. Mikor lesz van pianis? Elmároszkál, mi vagy, papa? Gyere, fogjunk haza. Én meg dühös vagyok. Képzelj, mi így alázatosan rászedett az a nyomorú kingó. Ki az ördög az a kingó? Nem ismerem, a vásárlón. Hogy ápoltam a nyomorútat, és képzeld a tegnapi futatáson mindig az utolsó út. Becsületemre a legutolsó. Pedig fogadtam rá, de még mennyi, és vesztettem, de még mennyi. Ma megint? Nézd, papa, rám szerető ember vagyok, felírtam minden tartozásunknak. Az összeadás egészen helyes. Nézd meg magad is, szerintem nem téved. Tessék, ott a feleségem és a lányim ruhái, csipkéi, ékszerei, itt a fiam maga meg az adósságok, itt meg a fizetése. Én persze azért vagyok a világban, hogy fizess. Tudod, papa, ez a természet ember. Az apák kifizetik fiaik adósságait. Aztán úgyis csak kölcsön kérek, visszafizetnek, megtérítek minden kiadást, mihány megcsinálom azt a fényes bort. Micsoda fényes bort? Hát azt, amelyikre várok. Nem tudom, hogy hol húzza, de remélem elég valahol. Tudod, papa, ez az élet rendje. Mi fiak uraskodunk, várjuk a gazdag feleséget, aztán majd csak megérünk valahol. Elég legyen, így beszélni a házasságról. Mellesleg, atyám, én tanítanak, hogy szép sereckőjével végre megegyeztem és nő fogom venni. Megbolondult! Na, papa, én még csak az elméletet állítottam, de a kész megoldással lép elég. Remélem nem beszélték komolyan. Én mindig komolyan beszélek. De hiszen éppen most szólnak volt azok ellen, akik a szent házasságot űzérkedésé olyasítják. Hát ugyan te miért vennéd el Sereckiné velem a pénzét? Az egészen más. De én nem egyezek. Halljátok, fiúk, addig nem szólottam belé, anyátok mindent a maga kezébe vett. De most nincs itt, így most én is kinyitom a szavaimból. A fiaim sorsában nekem is van belé szólásom. Mai estére kihirdetjük az ájegyzést, tehát magas üllék apósi hangulatban. Viszont látásra! Itt vagyok, felöltöztem. Ah, rossz fiú, 2 nap óta nem láttalak, hát mit csináltál az alatt? Adóság! Mama, ez a tovább főséges. Ó, te kis hizelgő! Adósságot! Ó, Náci, hát hogy tudod ezt a csúszót felhangon kiejteni? Adósságot csinálsz, hát ki kell fizetni vala? Papa, ez ellen nincs föllepezés. Mondd meg legalább anyának, hogy Demeteréket is meghívtam az estére. Mama, van szerencsém jelenteni, hogy Marosan Demeter feljött Bodvarból, és őt is meghívtuk a mai estére. Tessék! Náci, ebben a tekesedre ismerek. Így közönséges ember. Micsoda? Közönséges ember, tisztességes ember, aki tisztességes munkával keresi a pénzt, és nem pazarolja el ottalanul, mint Kicsoda? Mint ség. Már azt gondoltam, hogy célzást akarsz tenni. Istennek. De csak ugyan, mama, mi kifogásod Demeter bácsában, hiszen rokon. Hát hiszen éppen ez a legborzasztóbb. Nővette atyádnak valami 77. szegény rokonát, és azóta még engem is sógorasszonyának megszólítani. Miért csak azt hiányzik, hogy a másti ünnepségen a vendégeink előtt a családfáját kezdi magyarázni. Elájulok, jaj, mindjárt elájulok. Amit mondtam, vidékünkön a kormány pályázatokat írnak. A hermányi aszfaltozási munkálatokat. Demeter azért jött fel Pestre, és kérte engemet, hogy mutasson be Gajannak Miklósnak, aki előadó a minisztériumban.
Tehát nem tettem egyebet, mint hogy meghívtam az estére, ahol lábaival találkoztak. No, elég ez a magyarázat. Sőt, Demeter bácsi fiát is elosztott, és ha nem tévedek, a mi Gizella meg fog örvendeni a jó Tamásra. Ugyan, egy ilyen jó ízlésű leányunknak én, kedves kicsi leányom, nem tudom, hogy kérjem Tamásnak. No, mama, tavaly, mikor Godvajban laktunk, nagyon sokat nézték egymást Tamással, és Tamás nekem titokban megvallotta, hogy szerelmes Gizella. És te nem hívtad ki bármajra? Én bíztattam, hogy minél hamarabb vegy el a kezét. Náci, és te nyugodtan tudod hallgatni a beszédet? Látod, nyugodtan. Szaladunk. A nagyszerű áragadó gyorsan a tükör elé. Divatalú segédje várakozik az előszobában a szállal. Hát a te dolgod, édesem. Most van én is rá lehetek, tudod? Képzeld, Gizella, más tejtesz Tamás. Itt van. Ugye borzasztó híg, mama vigasztól meg Gizella, megyek öltözni, viszont látásra. Való, igazad volt az a bolond fiú. Ugyan, kedvesem, mit törődöl vele egy Tamással? Mama, nézd csak, elég így feszült a derekom. Tegnap csukorolladal azt mondta, hogy olyan tárnak el van, mint egy antik szobornak. Áragadó. Ah, mi szép, hogy így korán eljöttek a kedves gyermekeim. Milyen nagyszerűen megszületett a leányom. A tanulál is felségesen elszerült. Otthon tartozott a szerint ruháimból. Ha te nem húzhatsz félbelépni? Lánykoromban tehettem, de most nagyon bravo neki. Ej, mit hallok, rossz ember? Még csak 4 hónapos házasok, és már panaszra adunk okot a kis feleségnek. Ó, nekem nincs okom panaszkodni férjem ellen. Épp a tegnap akart Zárcékbe színházba vinni. Zárcékbe? Ah, mindjárt elájulok. Miklós, nekünk a színházba vagy Páholyba kell mennünk, vagy sehova. Leányok, menjetek a fogadóterembe, vendégeink hamarosan érkezni fognak. Nos, kedvesem, halljuk, mi panaszod van férjed ellen? Már csak biztos a férjed a hibás. Mindig a férjek a hibásak. Na, halljuk a vádpontokat. Mire való ez a komédia? No, látod, Anna? És még azt mondod, ne legyek boldogtalan. Semmi örömöm, semmi mulatságom, régi ruhájban hordok, és mégis minden tette azt mutatja, hogy nem boldog vele. Náci, hallod, de nem boldog. Hogy más te nem lehet boldog a lány? Így az ostrom erősű nagymód. Ráadásul folytonosan féltékenységével döntő. No, kis bohort nem oly nagy volt, csak nehogy okot rá neki. Atyád is féltett engem, még most is félt, mégis mi boldogok voltunk, ugye édesem? Új. És legcsekélyebb kívánságaimat sem teljesíti. No, ez nagy hiba, ez nagy hiba. A családi boldogságnak az a legfőbb feltétele, ha a férj a nejének minden kívánságát teljesíti. Vegyetek jól példát. Én bármit kérek férjemtől, biztosan megkapom azt, azért vagyunk így boldogok. Például most is nagy kedvem jön új gyémántfülbevalókra magam és 2 leány számára. Csak egy szót kell szólnom férjemnek, és bizonyosan holnap meg is kapunk, ugye édesem? Vigyázz, a leányok boldogságáról van szó. Ó, igen, minden esetben. De az nem komoly, ugye? Igenis komoly, nem fogom a leányom érzelmeit tréfára használni. Köszönöm, édesem, csókolj meg, édesem! Még azt is. Mit elkészülni vagy? No, vendégeinket kell fogadni, mint Pálnácikán Pál. Tessék, ennek is az a vége, hogy én fizetem. Remélem nem leszel olyan bolond csutalmazza engem. Végszerésznél tudom még, hogy nagy bevásárlásokat tett, én nyomára mentem, én szemrehányásokat tettem sájőt. Sírva fogott és azt mondta, eladja meglévő ékszereit, és ha ő csak csupán szakasnél vetted át, mondd ki bármilyen tudja, mi ezt a opetrodat. Valóban ezt tudom. Ha honnan tud? Hát legalább hallottam az anyjától, megtanulottam a könyv nélkül is. Na mondd csak, emlegettem arra a harmadik emeletet?
Simon is Claudio? Nem, még nem. Csak egész úton nem szólt hozzá. Első stádium. Nehogy, hogy a hallgatkámát jusson. Már akkor vásztam. Csik, jöjj valaki. Jó helyen jön! Morosan Demeter, hogy jó Demeterről annyit beszéltem. Ez itt a fia Tamás, nagyon derék fiú. Hol van a nagyságos jogorasszony? Ezt még nem mutatta be neki kézcsökös hódolatú. Képzelem, mennyire fog örülni. Én is azt hiszem. Vagy inkább még egyelőre el tud ősítsük a nagyságos jogorasszony jelenléteni. Élvezni akar a kellemes meglepetés. Mulasson Tamás öcsém, ami hagyta dolga a pék. Robertet varrom, azt ígérte, ő fog babzátni a sok ismeretlen közé. Éppen itt jön. Jönnek ma arra vendégek. Isten hozott Tamás portás. Jár velem a szerényben. Minden szép van, hogy bemutatom. Jövendőbeli menyem és a feleségem áll az orton. Tatarjára s egyesül a sarskopusztítva. Nem, ez nem lehet, ez lehetetlen. Hol hagytuk, hogy a világ minél előbb megismerje boldogságomat? Nem, még nem, hiszen még most is előző hírem drágát őrzünk filmben. Nézd ezt a gyémántűt. Múlt karácsonyra küldte ajándékban megboldogult férjem mamára. Bélának igaza van, mondjátok el mindenkinek, hogy házasok, hadd pukkadjanak meg az ügyek. Ó, pokorik én szemem. Mit tegyek így hatalmas ostrom ellen? Hát tértek valamit akartok. Adjam, kérem áldását. Vagy áldásom nincs az. Csókolj meg a homlokban. Én azt így. Ó, saját esküvőm óta nem voltam ilyen boldog. Csókolj meg, édesem. Megbolondulok. Víznyál meg. Mit van? Járt csak nagyszerű meglepetés. Uraim, hölgyeim, imádom a asszonyom. Tamás, Isten hozta. Hallottam, hogy feljött az út. Valóban, Gizella kisasszony, én olyan zavar, én olyan boldog vagyok. Én sem boldogom. Hát már hogy ne lenne boldog a kedves kicsikám, mikor bátyja így fényes partot csinál. Menj, hát már sose egyszerű megkérdezős utánod, mert idegennél. Viszont látásra. Nem ragozhatom Tamás, talán kell kellene a szivarozó. Jár velem szobámba, szivarozik. Jaj, valami szarok. Favoritjátanul lehetség. Maga ide is igaz? Kit érthette meg a bolygónak, hogy a napot? Most az egyszer a nap jutott. Hagyjon magunkat, titka van szeretnünk. Na csak, hogy a titkai gondolom. Van szerencsém titkarja alatt folyamodni. Üresedés hiányában folyamodó kérelmével elutasítottunk. Ám eddig a felség orvostom. De csak rövid időre ne felejtjen hogy csak, hogy az első tancot nekem ígértem. Itt leszek kérhetetlenül, beholdjunk kivetelésre. Ez a csupor nagyon sokat fordulódik körülötted. Pedig ki nem aludó, de a mamával ragadt a fényes házzetéptő. Kitűnő partnak tart a Gizella számára. Úgy látom, többet foglalkozik veled, mint Gizellával. Férjem is úgy látja, és eleve gyötör féltékenységével. Férj, ne haragudj, de ma véletlenül tanulja voltam, hogy mit csináltam miatt a néhány rongyos számla miatt. Botrányos volt. Nem is küldhettem tovább. Tüstén siettem az aranyműveshez, és kifizettem minden számlát. Nem, ezt nem hallottuk már. Én is már nagyon sok szívességet tettél. Te kis bukó, hogy beszélhetsz így? Hát már vagyok a legjobb barátnő. Vigyázz, férjed meg ne tudja, majd átküldöm a kifizetett számlákat is, hogy kezedben legyenek. Jöjjön, úgyis magáról beszélünk. Bizonyosan sok rosszat. Én vagyok a világ legalkalmazottabb ámbéra. No, csak ne legyen olyan hírű. Nem látta a férjemet? Az óvora mellett és ámérkedik. Nagy csarda, tánc azonnal kezdődik. Nagyon követelő. Menjünk.
Milyen kellemes engem meglátva. Szinte átürült az örömtől. Én vagyok. Én látom. Jó napot, Demeter. Isten hozta, hogy vannak otthon? Tisztelik és csókolják a nagyságos sógorasszony. És köszönöm jól. Szolgáltatok egy kis vacsorában? Milyen jó rúgó. Hogy gondoskodik az emberről? Igazán szép a sógorasszony, hogy így feltartja a rokonságot, akármilyen távol is. Megyek, és alig dicsakszel vele most mindjárt mindenki. Na, Demeter, kérem. Igazodott, inkább dugjuk már vissza a fejünket, és tűzzünk napirendre a vizet. Talán nem ahogy szobálozunk, Demeter? Milyen jó. Jövök férjem szobájába hazatem. Milyen jó rokó, most meg szívóról. No, szóval, én imádom a Solmai családot, a Solmai család imád engem, Tamás fiam imádja Gizellát, és a múlt nyáron a Budvai Szőlőkben érzelmi hangulatban reszkedett. Tudom. Ha tudja, akkor csapjon fel. Úgyis, távoli rokonok vagyunk, tegyük ezt meg szorosabbá az új házasságra. Ennek véget kell vetni. Ignác, egy szóra. Éppen akkor tetszik jönni. A nagyságos mamával már megegyeztünk. Miben? Abban, hogy Tamás fia a feleségé veszi Gizellát. Jaj, de. Hallgass! Hát, Nem itt engedjük, a- hogy félrebeszél. Mi semmiben nem egyeztünk meg. A mi leányunk soha nem lett egy moros ánnáján. A név nem és semmi. Őt már leírt a legfényesebb történeti nevek rendelkezésünkre van. Csapjon vele! Soha! Na kérdezzük meg legalább a Gizellát. Gizella már tudja, és csak nevetni tartja. Hát ez nevetséges, ezzel én is csak nevetni tudok. Gizella a jó Tamás náján. Gizella egészen más valakire gondol. Menjünk, atyám, itt nincs többé keresni valónk, hisz látotok, ki nevetnek. Kinevetnek, mikor én azt hittem, hogy örömmel szerzek neki. Ez a család már annyira imádom. Na jövő, ez faj, gyere menjünk. Demeter! Ignác, ha visszahívod el a hajulót. Holnap elhagyulod szétettel, holnap beszélek, Demeter. Győztem. Hallgass rám, szeretem. Komoly dolgokról akarok beszélni. Istenem, ezért hívtad ide? Nem mondtál még a mai megoldázásunkból? Ne érts félre, szeretem. Nem akarok a mai dolgokról beszélni. Bocsáss meg kérlek. Martinak igaza volt, sokkal tényleg. De egyre kérlek még. Ne engedd, hogy az a léhán, az a csupor annyit foglalkozik veled. Nekem rosszul esik, hogy egész este vártál hozzá. Jól van, nem bánunk. Ha te is megígéred, hogy azért jó fül leszél. Annyira megígérjem, hogy a múlt hibáját is jóval teszem. Add át azokat a szerencsétlen számlákat, holnap azonnal kifizetem. A számlákat? Az már nem szükséges. Dehogy nem. Csak nem küldött vissza az ékszerükért. Holnap megyek az ötfősöt és kifizetem. Nem én. Már ki vannak fizetve. Csak ugyan. És kifizette ki. Én. Mikor? Hiszen már délután még nem voltak kifizetve. Most. Nem olyan régen. Mit jelent ez? Hiszen azóta alig voltunk elszakadva egymásról. Istenem, miért gyötörsz megint? Előbb szemrehányásokat tettél, hogy adósságot csinálod. Most meg azért 2 dolnál kifizettem. Ezt hallod, te szerelme? Ezért áldozom fel magamat nap, mint nap, levaklok szeszélyeinek is. Menj, te sohasem szeretnél engem. Szerafin, maradj itt! Ez sokkal komolyabb dolog. Tudni akarom, milyen pénzből fizetted ki az ékszereket. Nagyon korán elvettem, továbbra is rakban meg volna tartani. Ismétlem, Szerafin, fel! Atyámtól kaptam a pénzt. Szerafin az égre, fel! Igazat mondtál? Na úgy, még csak az van hátra, hogy hazugnak nevezsz. Éppen jövök volna, és meg kell köszönöm nagy lányúséget. Szívesen, moskodj. Igen, mi történik itt? Semmi, minden rendben. Atyám, hagyjon rá mindent, különben elvesztem. Elveszték? Mutassa, hogy minden tud vagy meg. Hát, ez valóban meglepő, amit éppen róla hallottam. 1000 forinttal még te fizetnél ki Szerafinért. Valóban? Mit jelent ez? De kérem, mama, hogy a kölcsönbe kaptunk. Ígérem, meg fogjuk téríteni. Még egyszer köszönöm a feleségem nevét.
Mit jelent? Bocsánat, atyám, kétel voltam elaludni. Vegye magára minden, vagy valami borzasztó. Vagy talán tagadod, hogy ma 1000 forint alvó ékszert ajándékoztál férjes leányodnak? Én megbolondul. Nem tudom, hát aztán... Hát csak annyi, hogy ugyanannyi alvó ékszert követelek magam és 2 leány számára. Annak is az a vége, én fizetem. Az árát mit megszóló a Szerafinnak csak. Szabad kérem, hogy két tancol. Szerafin? Martinak igazad volt, csak a fénynek. Álljon, papa, már látom a harmadik emeletről. Az is hol van velük a mellett. Az így vagyok. Jó! Holnap elvárom az ékszereinket. Tessék, annak is én fizetem meg az alap.